Sziasztok! Üdvözlök szépen mindenkit, itt is vagyok a folytatással. Hát az a helyzet, hogy eltett újra egy hét. A számítógép hát meg egyenlőre él, de egyre több hibát jelenít. És hát megjelenített, meg csinál is. És szoktam is mérgelődni. Utána olvasgattam, Európa szerte már kb. 500-an vagyunk, akiknek ugyanez a hibája. Világszerte meg az a helyzet, hogy már 30 000 embernek van az, hogy még be se tud lépni a saját számítógépébe emiatt. És hát egy ismerősöm megmondta, hogy mi is lett volna ez a frissítés hivatalosan, mert neki is ugyanazon a napon, ugyanakkor frissítette a számítógépét, és azt mondta, hogy ez a májusi nagy frissítés lenne a legújabb, a 2004-es. És hát ugye nekem is biztos meg akarta ezt csinálni, de nem volt hajlandó valamilyen oknál fogva, és így visszatette az 1909-esre, de nem túl jól. Mit szóltak? Megnézzük ezt a izét? Ja, a rossz izét nyomtam. Na? Hogy lehet azt joinolni? Teleportáljunk vissza akkor. Nem tudtam, nem töltött be semmi frissítést, úgyhogy nem tudtam, hogy van egy ilyen küldé, és hát nem, akkor nézzük meg. Biztos jó lehet. Arra. Ingyenes ráadásul, és még 11 napig, úgyhogy még a jövő hét péntekig még ti is ki tudjátok próbálni. És ami nem ilyen rossz kedvű hír, az meg, hogy a játék miatt megint kedvem támad, hogy ilyen I don't have to go, you know. I can help clean things up around here. I know how to keep a low profile. This isn't my forge. hogy kedvem támad megint olyan animéket nézni, amik ilyen fantasy világ, isekai, meg számítógéppel kapcsolatos, vagy mindegyik egyszerre. És most azokat nézegetem, igazság szerint. Aha, vannak itt egy páran, bár legtöbb nem is játékos. Aloysia can sound a bit overzealous in her sermons, but those who listen are inspired without fail. Are you also looking to receive the blessing of the White Strake? Indeed, it's quite popular. All the soldiers want double rewards for their efforts on the battlefield. If you know the legend of Pelinal Whitestrake and Saint Alessia, you're on the path to understanding. If not, well, those who accept the blessing are renowned for their brave deeds in days thereafter. Surely that's something your people value.
Holy Writ states that at the Battle of Helden, fierce Pelinal's face and hair were covered in the blood of righteously slaughtered Aelids. Anoint yourself likewise in honor of his prowess, and return to me. He was the firebrand who led the fight for freedom against our brutal taskmasters, the Aelids. We hold that his actions were divinely inspired. The Bridge of Helden was one of his many victories, unifying the tribes of men against the elves. Once we preached Alessia's truth in the temple district of the Imperial City, before its siege and sacking by Molag Bal. Many fell, but many fled, to carry on our work outside the city walls. He was the firebrand who led the fight for freedom against our brutal taskmasters, the Aelids. We hold that his actions were divinely inspired. The Bridge of Helden was one of his many victories, unifying the tribes of men against the elves. Once a slave, the dragon god himself inspired her to rise up and rally the men of Cyrodiil to overthrow their Aeliid masters. Pelinal and Morahouse were her trusted confidants, and, depending on their translations, either or both were her lovers. The elves sought to blockade the northern bridge, driving back Nords sent to reinforce St. Alessia's army. The White Strake, ever eager for elven blood, assaulted their lines and slew them, every one, before the Nords could even ready their arms. És hát visszatérve az animékre, jelenleg olyanokat kezdtem el nézni, amiket már láttam, mert még mindig ugyanúgy tetszenek. Ups, itt van egy kis bug. Min áll ez az asztal? És a... De most... Ez a hölgyemény itt... ismerős nevet használ. Na és hát az a helyzet, hogy a nyár második felére olyanokat fogok tervezni, amiket még nem láttam, de leírásban egész érdekes történetnek tűnnek. Ó, vért kell inni, mi? És egyébként még a rossz hírre visszatérve, csinálgatok ugyebár egy új sorozatot, de az egy-kettővel nagyon megszenvedtem, mert vagy a játék fagyott meg, vagy kicrashelt a Steam. És nem tudom miért. Trünk! Ja, nem inni kellett, csak magunkra szólni. Ilyen farkas cuccot adjál már. So, how was it? Speak. Do you feel invigorated, imbued with righteous power, or perhaps struck dumb with awe by a vision of St. Alessia herself? Go ahead, reveal to all your holy transmogrification. Ez is bugos hely. Oh, well, everyone's experience is different, to be sure. But don't let that keep you from getting out there and making a legend for yourself. The White Strake will walk in your steps and goad you to righteous fury. Though Pelinal is seen as a controversial figure by some, none can dispute the mark he left on our land and culture. And so we cry, Hail the White Strake! Nézzük már meg, mit kaptunk. Valami scroll. Szövetségi pont, 100% bónusz, 100% XP. We have come to remember and to inspire. Cyrodiil shall once more be free and victorious. Shall we fear these foes set before us? Hogy 1000 aranyat ér? Mi ez már? So shall we drive our enemies from our land. Daedra, she means. Metaphorical. Ez ajtójavító. Tevaszt. It's rude to interrupt, predicant. Ez gondolom fegyverbe, vagy nem tudom miben. Guided by the divines themselves, conquered this land and crushed the hedonistic heartland elves under her heel. Ez craftoláshoz kaptam ilyen
Materiált. Few elves around the garrison. Couldn't we moderate the tone of the Ennek meg van valami Pelennor sztória. is seen as a controversial. Ja, ugyanazokat meg lehetne venni. Vágom. Who was never moderate. And we speak to soldiers who value loyalty and who know that to distrust an elf in Tamriel is simple common sense. Meg tudnám a lakásomat peace of mind. csinálni. Ez kötelező. Kitaláltam egy olyan címet ennek a résznek, remélem nem felejtem el a I know végére. how to keep a low profile. This isn't up for debate. You're going. Igen, jó címet találtam ki, remélem tényleg nem felejtem el, mert szerintem tetszeni fog nektek is. Ebbe várj már, ez most küldit adott be nekem egy alapot, nem? Jó. Annyi voltak küldi? Jó, igen, azért nehéz. Jó. Én még minek jöttem akkor be? De nem is tudtam, hogy van itt ilyen. Hello! Felfedező lettem. Remélem nektek jól telik a vakáció. Nem, már macskája van. Hé, macskusz! Ez meg. Mit nyom? Ez meg. Ez azt hiszem az F betű. Nem tudom, mit akar csinálni. Itt az elefántom. Mit lehet csinálni? I'm not picky about what you bring me, or where you happen to pick it up. A sale is a sale to me. Vágom. Tehát amit ellopnánk, azt neki lehetne eladni. Worried about the locals? I honestly can't tell you the safest. I've got what you need. Jó,
Mindig pittyen, mint hogyha küldetést vennék fel, vagy nem tudom. Ja, ő volt. Na mi ez a hang? Van itt valami mégis. Ennek most mi a lényege? A victory party needs to be set in the right locale. My goods can make sure your home fits the bill. Na, most már nem bogos, már van itt. Okay. Ó, csak kell lopni. Azt hitt. Oké. Ennyi a küldetés? Welcome. You stand amidst the circle of champions, a guild formed to test the greatest fighters of the realm in games of skill. Do you have what it takes? Of course. Now, we may have many games available. Which challenge would you like to know about? Ever the curious one, eh? Good. Knowledge can be key to a decisive victory. Valahogy sejtem, valahogy a nevek alapján ismerősek. Ugye alapjátékokból is, meg a Star Warsból. Egyiket sem nagy. Meg a Team Deathmatch az jó, de valahogy erősebbnek kéne lenni. Gyere hely! Na akkor jöjjünk oda vissza. Inkább ott. Valaki ide lefeküdt pihenni, addig megették az állatát, meg őt is.
Hey, itt volt egy lépcső. Szórakoztak, ugye? Ja, ez a izé kristály. Ebben még egy kell találnom. Hát is ilyen izé. Több cucc van. Meg van egy tábortűz. Valami vasz cucc. Út benne. Szóval, itt hagytuk abba múltkor. Eddig minden csendes. Ez egy túl gyanúsan nyitva van. A legutolsó kamrában van, amit keresünk. Valami van? Nincs. Egy scrollt találtam, amit lehet szerintem jobb pénzzel el tudnék adni. Au, te. Az mi? Te. Ja, az a szellem!
Ez a szellem, amiről beszélt a gyerek. Jó van. Azt hittem már, hogy egy újfajta törprobot. Hoppá, ketten is van. Gyerek aztán jól kifutott. Szóval, ez úgy. A bakker. Hogy ez a... Na. Megköszöntem neki. Hello, van itt valaki? Tűzköpőkön kívül. Úgy látom, ezzel kell majd babrálnom. Aztán meg... Megvan. Na most a kém kiszakik. Dun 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 dun. Szellemes kalapál. Bakker. Nem mindegy. Rám, rám, rám. Azt az eget mennyien vannak. Ha megakadok a szellembe, mi ez? Sziasztok! De ne találjatok már el csak úgy. Kifagytam azt a némámból. És kint vagyok. Azt mondtam, hogy kint vagyunk, azt erre...
talán az esélyem belét. És nem haltunk meg, mázdi. De érted, megmutatja, hogy oké, oké, elérted, kirakunk, nem, visszateszünk. Hagyd tököljél meg. Na, egy megvan. Maradt 2. Annyi a helyzetem, mert nem is emlékszem, hogy hova mit mondtak. Hogy az a... És most ezért 75 pénzemet vetted le. Szemét. Ez szemétség, hogy ide rakott vissza. Megint egy nyomvat mágus. Itt teleportálgat össze. Ez meg mi volt? Ez itt meg ez a fő teleport.
Nagyon macerás a dolgok. Hát akkor úgy látszik, először abba a táborba fogok menni, hogy már az esik elsőnek útba. Aztán valaki végzett itt. Már megint itt járunk a dungeonnál. Most az egyik anime miatt ugye tudom, hogy ide jobb bejönni csapatba, de hát nincs. Ha minden igaz, hogyha erre jövök, akkor oda tudok jutni. Valami táborhelyre. Ja. Várjunk, itt voltam. Ez nem az, ahol ezek a nyílpuskákat láttam. De, az mi. Itt nem volt senki. Ajaj,
Valaki nem rég járt itt. Aha, pont ott van. Maze. Ugye nem ugrott le. Hogy ez a... Alattam van még egy... Aha. Hosszú lesz a visszavezető út, emberek. Futás! Vagyok itt? Mondom, nem vagyok itt. Ez hogy halt meg? És már csak egy helyre kell elmennem, ami nem tudom mi, de elvette a vackot. Ó, száműzöttök. Muszáj.
kicsit magasabb nálam a hölgyemény ott. Gondolom már el is iszkolt én. Csak az egy hely van. Az első kettő még problémamentes volt, szerintem már a harmadik nem az lesz. Fa! Ó, lepkémké. Ott is volt egy, de pont ott van az a nyomvat VSZO. Most emlékszem, hogy mi van ennél a fákjánál. Mi a... Holy. Kicsit sokan voltak. Ezért a vas miatt kellett, hogy megöljön. Itt meg van fa. Na és egyszerre.
Ugye az éj készítéshez kell a fa, és hát nem sok van, mert nehéz találni. Jó, van egy kis vihar. Ó, ez az út végig oda vezet, ez de jó. Jó balzalmas vihar lett. Azt ezeket. Tovább. Ott vannak már a robotpókok. Jó helyen járunk. Ó, valakik csak oltoznak. Ja, ez megint ugyanaz a hölgyike, hamarabb ideért. Már van ott egy játékos. This spider won't give me its treasure, dear brother. Allow me, my sister. This should open a miserable construct like a ripe fruit. Idióták! És mi történt? Parancsolom, hogy támadj fel! Hogy az a... Nem erre gondoltam.
engedélyezte? Na. Ja. Okay. Jó van, hát nekem megvan. Koponyafej. Ezt itt még nem posztoltam fel. Csak akkor menjünk ma.
És mindjárt 14! Yeah, tudok egy új íjat tényleg csinálni 14-esen. Na, messzálltál le? Ojjjj! Ez mi? Itt is van valami. Dungi féle. Arra. Itt is van valami barlang. Be is van jelölve, de miért? És hogy... Ja. You there, adventurer! If you've come to plunder these ruins, I'm afraid you'll be disappointed. One of my competitors has really made a mess of things. We suffered a major setback at the hands of artisan Lenormand, a grave robber of exceptionally low breeding. He's looking for an artifact, you see. Elnézést, csak... Megnézem, hogy minden rendben van-e. If you've come to plunder these ruins, I'm afraid you'll be disappointed. We suffered a major setback at the hands of artisan Lenormand, a grave robber of exceptionally low breeding. He's looking for an artifact, you see, and thought he could use us to find it. I managed to escape, but left my Dwemer control rod behind. The heart of Lorcan, as if it even exists. The irony is that this ruin really does contain an item of power, a Dwemer relic called a Bathark Prism. If you help me rescue my aides, retrieve my rod, and obtain this prism, I'd happily compensate you. With the exception of capable bodyguards like Vimy Lacroix, finding competent assistance has proven difficult. Unfortunately, she and I were separated during our escape. I suggest you begin searching for Vimy at our camp inside the ruins. That's an excellent question. Scholarship on the subject leaves much to be desired. One of my less daring contemporaries believes it might function as a kind of codex, translating tonal patterns into legible script. Difficult to say. A tonal codex sounds almost too good to be true. But I don't have the luxury of dismissing such rumors out of hand, particularly when a scoundrel like Lenormand takes interest. Because he's an incompetent fraud. The fool couldn't find dirt if he fell off a horse. He needs an experienced scholar to guide him through the ruin. You see, Lenormand believes this might be the final resting place of the heart of Lorcan. Not familiar with the myth? Priests will tell you that the god Lorcan tricked various divine forces into creating the world. This upset the natural order of things, and so his fellow gods yanked his heart out as punishment. Don't be ridiculous. The heart of Lorcan is a work of pure fantasy. Unless you believe it plausible that Auriel attached Lorcan's talking heart to an arrow and shot it across the sea. We'll find no ancient god hearts here. Sorry to disappoint. Akkor tuti lesz. Yes, one of my own design. A fine piece of craftsmanship, if I do say so myself. I hope those thugs didn't break it when they stole it from me. The rod exerts Oroszul. the Dwemer automata. Nem tudom, mit ír. Normál could cause some havoc with it. Yes, and I'm sure he's using it to great effect. The rod can deactivate some of the machines and turn others into allies. Far too powerful a device for the likes of Lenormand. When you face him, make sure you retrieve that rod. Telelettem.
35 percig, azt animál vissza fog jönni hamar. Hamarabb. Most hirtelen volt egy bazi nagy lag. Ez is a izé. Azóta kezdte el, hogy megbolondult a gépem. Addig sose csinált ilyet. Easy does it. You're safe now. You're not one of Lenormand's thugs, are you? No, you look too smart for that. Full disclosure, this place is crawling with mercenaries and automata. I wouldn't linger if I were you. Unless you're the adventurous type, of course. Naramo wants you to snatch his stupid control rod back from that oaf Lenormand, right? Well, we've got bigger problems. I rescued this lot from Lenormand's mercenaries, but they still have our dig leader Kasuda and 2 others. Well, if you're feeling spry, you could try to track down some information about this Bethark prism Naramo keeps yammering about. I was ready to cut and run, but with your help, we might still be able to turn a profit on this disaster. We're really doing this, huh? I hope Kasudo and the others appreciate the effort. Lotail will get this lot back to the surface. Naramo and I will be right behind you. Like I said before, Naramo hired Kasuda to lead the dig. She's tough as they come, organized too. She made my job a lot easier, I can tell you that. Most of the time I have to whip the party into shape every now and again. Not with Kasuda. Right, Tholador and Tyrnia. Tholador's a sharp-eyed wood elf. We brought him on to look for traps. Tyrnia's a sellsword like Loda-Eel. Unfortunately, they're both mouthy as aelets. I hope they haven't made Lenormand mad enough to kill them. Yeah. Nachuliftink's chock full of dark corners and hidden perches. We made it about halfway through the ruin, then Lenormand's goons came down on us like a sack full of hammers. I got Naramo out, but he lost his rod during the scuffle. I did. Pulling Duran and Berain out wasn't too hard, but Loda-Eel was anxious to dole out some justice along the way. Ended up stabbing and hacking our way out. We really stirred up the hornet's nest. Now Lenormand's thugs are on high alert. Hey, I just work here. If Naramo says the heart isn't here, that's good enough for me. My only concern is rescuing our diggers and keeping them safe. Of course, finding some loot sure wouldn't hurt. Tehát meg kell mentenem 2 embert, ha minden igaz. What are you doing in here? Didn't I just get you out? I will not have Lenormand stealing my prize. With our friend here, I have nothing to All fear. this optimism. Wow. No offense, friend. I know secret paths through the ruins. We will shadow our intrepid assistant and help as opportunities present themselves. Kai. Ásatás. Vannak egy pár, mert nem mondjuk.
De miért vannak ott ennyien egyszerre? He. Ennyivel egyszerre nem lehet elbánni. Most, hogy ezt szórakoznak. Egy tesa, te ott fenn, gyere már, az segítsél már. Ott volt egy izé. Miért jönnek még mindig tovább? A mágus meg tudtam ölni egyedül. Öten voltak, he. Ahogy gondolják? Halljon már meg! Semmi HP-ja nem volt! Miért nem tud megdögleni? Már 3-szor megöltem, és azért se volt hajlandó meghalni a kis szemét. De mi a frásszal lőttök? Na. Mondja már meg valaki, mi a frásszal, de ki?
Ráadásul ugye az, hogy amit régebben csináltam, hogy megiszom azt az italt, nem növeszti meg a HP-met a kétszeresére. Ezek meg itt tuti mindjárt újra fognak itt éledni. Most azok miért nem mozdulnak? Hát most egy érdekes volt, hogy azok nem mozdultak meg. Három halál után végre meg tudom csinálni. You're a lifesaver, literally. Watch for steam vents up ahead. They'll always hiss before they fire. All right? Good luck. I'm getting out of here. És pont most élettek újra. Láttam valami szörnyet. Troll. Még egy... Itt meg több cuccok. Mi a frásznak van ennyi dög itt? Megeszem az egyik csirkét, amit főztem, és most végre megnőtt a HP-m. De ez mi? Hogy az a...
ki rohan felém a 4 póka földből? Meg itt van ez is. Na itt van végre a más... Azt miért a troll támadja? Hülye. Nem az kell. Ja, onnan jöttek a víz most. Miért jönnek onnan? Legalább most már 3-an vagyunk. Gyorsabban haladunk. Szerinted léte? Végre új skill! Ó, ellökte a skillem! Ezzel akár le is lökhetném, hogy remélem belehalna, hogyha lelökném valami magas helyről. Shit. Nem áll! Valamit ki kell dobjak. Ez amúgy se kerül, amúgy se tudom eladni.
Ez meg pénzzel teltőd, nem? Ezt se tudom eladni. Whoever you are, thank you. The Norman went deeper into the ruin. You can catch him if you hurry. Azt hittem 2 embert kell. De akkor ezek szerint 3. I have to get back to the expedition. Don't go easy on me. Oké, a vezér meghalt. Au. Egyedül nem tudtam volna megcsinálni. Pénz. Ezt most nem csinálta valami jól a Manusz. Már meg is halt. Neki legalább van kristály, hogy én a legelején mindig eladtam a pénz miatt. Ja nem. Eltűnt. Akkor elteleportált. Én ez most... Ezt tisztára olyan, mint valakivel harcolna.
Közt az aranyat. Hát van most egy másik emberke. Erre, gyere már! Jó, majdnem lestem. De miért nem erre jön? Jó van, felfedez biztos. Ha meglátott, azt elment. Gyűjjél már ide, meg kell a segítség. Oké, átjutottam. Már megint ott van valami sakkolónya, vagy? Elnézést. Itt van valaki. Rutger's starry breaches. I was beginning to lose hope. Lenarman's ahead. Still struggling with Naramo's control rod. I think I can make it back on my own. Be careful down here, friend. Touch that if I were you. One moment. One down. And the other. All yours. Let's hope that rod still works, because otherwise, this will get really tedious. Na, most menjünk vissza a legelejére, mi?
csak itt vágtam melletted a fát, ne is foglalkozzon, jó? Ding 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 ding. No. What? Nope. Szabad! Repült a piszok! Szabad! Oh. A piszok hogy elrepült? Oh, shit. Shit. Mennem is ele. Fajtájukat! Ow. Huh. Hey. Végre. Fine work retrieving the device. Good help is so hard to find. No offense, Vimy. Now, the control rod, if you please. Mi van? Új, jesszus! Kár azért, hogy nem repültek le. Fine work retrieving. Wonderful. Now, we simply tighten the capacitor, reset the tonal frequency and... Oh. Lenormand somehow managed to crack the resonator crystal. That, of course, led to a catastrophic misalignment of the tonal assembly. In other words, this rod is useless. I've never seen one of my tools so thoroughly ruined. I'm almost impressed. No, but it's not a total loss. With the rod broken, Lenormand cannot turn any more of the automata against us. That may hamper his progress as well. Small victories, yes? We're close. I know it. We must keep moving forward.
Au, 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 au. Hey, épp, hogy abba hagyta. Biztos valami nagy döggel kell harcolnom. Obey my call! De jó, hogy pont odaállnak. Good riddance to bad scholars. Onward to the prison. That's remarkably unimpressive. Looks can be deceiving, my dear Vivi. This is our prize. Hooray. I wouldn't mind taking a look around this vault before we leave. Quite a trove we've discovered. Yet another Dwemer astrolabe. Unremarkable, I'm afraid. And worthless. Story of our lives. And there's a Centurion head here. Why? Without the interior machinery,
I'm afraid we're left to wonder. I do love wondering. Well, here's a gem. This coffer held something of special significance. Let me guess. You have no idea what it was, and it's gone now. Right, on both counts. Remélem lesz elég fám a 14-es íjhoz. There were hiccups, yes, but a few bruises and one broken limb are a small price to pay for a find like this. Speaking of our find, do you have the prism? Excellent! I've already devised a number of experiments to test its capabilities. If the prism does function as a tonal codex, every scholarly journal in Tamriel will take notice. You'll receive some credits, of course. A glowing footnote, at least. Regrettably, yes. When I gather with other Dwemer scholars, I will make it my mission to stress the raw magnitude of Lenarman's failure. But there's no reasoning with some people. The mystique of the heart is just too strong. De kék lett minden. More's the pity. Yes, of course. Never let it be said that Noramo doesn't compensate his assistants. Your aid proved invaluable. I trust this is adequate. Until we meet again, my friend. Nyilván megint egy nyomvat stop. Hol van stop? Több bruci. Világító bot. Wow! Azt tudom, hogy néz ki ez a ruha. Ez a több ruha. Egy ilyen helmet jó lenne. Na jó, emberek, viszont látásra! Akkor ide érdemes. Nem. Állj már. Nem oda. Ide. Hogy craftolni tudjak. Most van egy 14-es felsőm, meg egy nadrágom. Egy kesztyű, egy cipő, meg egy fej kéne. Egy sapka. 14-esbe. De előtte.
Kéne hely. Na akkor meg. Oh, don't mind the big... They said I could make... Pont elég. Lehet két izé? Hogy van? Nincsen izé.
Italt főztünk magunknak. Elfogytak a csontok, he! If the volcano gets any... Itt nem mondjuk elég olcsó. Onnan, hogy megy. Egy Honingstone Cane. How did they keep that? Sejtettem, hogy nem lesz. If the volcano gets... The Red Mountain. Így meg vagyunk. Ja, tényleg. Nem úgy kell, hanem így.
És akkor enchanting. Csak nincsen semmi hozzá. Válvéltem még 12-es meg az örömöző. Ez gyengus. Hát de így megy. Tudjuk. Have you only just arrived, or is this you returning? I can't always keep the cogs and pistons in line. Ah, I remember. The components for the tonal inverter. Were you able to acquire them? Impressive. I thought I'd never see you again. That's what usually happens when I employ hirelings to acquire Néhányszor meghaltam, te szemétláda. dangerous locations. Well, the great gear doesn't dawdle, neither do I. Hand them over and I'll get to work. One tonal inverter coming up. Connect this, tighten the spring. Don't explode. Almost done. There. Do you like it, my latest creation? I call it the tonal inverter. Did I mention that already? No matter. It should counteract Sotha Seal's modified staff, at least momentarily. I assume you know how to use this, correct? Of course you don't. I just invented it. Honestly. You won't use it anyway, not if you plan to fight the one who wields Sotha Seal's staff. Almost impossible to operate the tonal inverter while also engaged in battle. It's too cumbersome. The Sunara, the Blessed Staff? I suppose the name fits, sort of. You'll need someone to assist you, someone you trust. Oh, not me. Too busy, too fragile. But using the tonal inverter is definitely a two-person activity. Easy as scrib jelly pie. One person operates the controls to generate the sound waves. When it reaches the proper pitch, you activate the inverter and discharge its energy to disrupt Sunara's power. Temporarily. Here, I wrote you instructions. Nem értem ezt a monuszt. Most valamit alkotott abba a 3 cuccból. Valami ketyeréta
varázsbottal szembe, vagy nem tudom. Ó, a mágiám aztán megnőtt a ruha miatt, de... Ó, jézus. Jó sokba kerül. Megint egy kis kalandozás volt itt, megint a törp dolgok terén. Rosie, where are you? Come back, Rosie. Rosie, I have some treats for you. Where could she have floated off to? Oh, you there? Have you seen my netch floating around anywhere? Her name's Rosie, and I'm just worried sick about her. I know it may be strange, but my Rosie stands out from the rest of her kind. Just one look at her sweet face and you'd understand. Why did I think a leash would help? There you are, Rosie. Oh, I'm so relieved. Never fly off like that again. Who's a good little netch? You are. Rosie, sokkold vagy valami? Most mi van itt? Did you find some yummy bugs? What? Semmi, öreg. What is it? Kutyagolunk vissza. És lovagolunk.
És már lassan meg is érkezünk. Azt hittem, hogy valami jó anyag. Nem is tudom, hogy ezt mire lehetne használni. Végre visszaértünk. Your presence defiles this city, Ashlander. How dare you demand to see our god? I'm here to help. If you won't listen to me, listen to the Outlander. Thank the three. The Outlander has returned. Was Barrowzal able to help us? Pay no attention to this Ashlander. She's been blathering on about Lord Vivek's condition and how she can help, but I'm certain it's a trick of some sort. I was just about to have her thrown out of the city, or possibly tossed to the slaughterfish. I know who she is. I still don't trust her, and I refuse to let her anywhere near Lord Vivek. Who knows what an Ashlander would do while the warrior poet is in such a fragile state? A tonal what now? Well, since I can't go with you, but with Lord Vivek requiring my undivided attention, I suppose we'll have to let the Ashlander assist you. Very well. Take her and defeat Chodala. Then bring me his staff so we can restore Vivek. If that old idiot is what passes for a tribunal leader, it's no wonder the houses are in such disarray. No time to dwell on that, though. I found my brother, and it's worse than I feared. Chodala's quest for power has led him down a dark path. Chodala and his most loyal followers have taken refuge in a ruin called Kaushtarari. It's an ancient shrine devoted to the Daedric prince Malakath. I think my brother plans to ask the God of Curses to help him. It will allow us to stop Chodala? Then of course I'll help you. Since the Tribunal's dogs took my weapons, I'll need to replace them. Meet me at the ruins when you're ready.
Valami romokhoz kell menni, ahol a Manusz testvére csodálat sötét oldalhoz csatlakozott. Honest merchant, trust this one. I've got what you need. Azt hittem, hogy összeszedtem olyan sokat, de csak egyet szedtem fel. Ja, nem is szedtem fel, tényleg az egy Dragon Ball volt. Azt hittem, hogy az is izé volt. Ó, sok csontváz. Itt biztonságban vagyok szerintem. Már ennyi lett volna emberek. Jövő héten innen fogom folytatni. Addig is mindenkinek kellemes napot és kellemes hétvégét kívánok. Sziasztok!